példabeszédek 4:20-22. Fiam, hallgass a szavamra, gondosan figyeld, amit mondok. Tartsd a szemed előtt, vésd a szíved mélyébe szavaimat. Mert életet adnak, ha megragadod őket, egészséget és gyógyulást egész testednek. A hit tehát abból származik, amit hallunk, és amit hallunk, az Krisztus beszéde. Apcsel 3:16. Ez a Jézus az, akiben mi hiszünk. Ő adott erőt, a hit általi gyógyuláshoz ennek az embernek, akit itt láttok, és akit ismertek. Igen, a Jézusban való hit állította helyre teljesen ennek a bénán született embernek az egészségét, mégpedig a szemetek láttára. Efézus 3:20. Bennünk működő ereje által Isten mérhetetlenül többet tud tenni, mint amire kérjük, vagy amit el tudunk képzelni. Filippi 4:6-8. Semmi felől ne aggódjatok. Bármilyen helyzetben vagytok is, imádkozzatok. Hálaadással kérjétek Istentől, amire szükségetek van. Isten békessége, amely minden képzeletet felülmúl, megőrzi majd szíveteket és gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Végül, testvéreim, azokon a dolgokon gondolkodjatok, amelyek igazak, dicséretre méltók, igazságosak, tisztességesek, szépek, tiszteletre méltók, kiválók és dicséretesek.
Máté 6:9-10. Atyánk, aki a mennyben vagy, legyen megszentelve a neved. Jöjjön el királyi uralmad, és akaratod teljesüljön itt a földön is, ahogy a mennyben teljesül. Mózes 15:26. Én vagyok az örökkévaló, aki meggyógyítalak téged. Izsaiás 53:4-5. Pedig betegségeinket ő viselte, és fájdalmaink nehezedtek rá. És mi még azt hittük, hogy Isten csapásai sújtják, hogy ő veri és bünteti. Bizony bűneinkért kapott sebeket, vétkeinkért törték össze őt. Békességünk büntetését ő fizette meg, és sebei árán gyógyultunk meg. Péter 2:24. Krisztus a mi bűneinket magára vette, sőt a saját testében felvitte a keresztfára, amikor megölték. Azért tette ezt, hogy mi is meghalljunk a bűn számára, viszont Isten mértéke szerint helyesen éljünk. Krisztus sebei által gyógyultatok meg betegségeitekből. Máté 8:17. Így teljesedett be, amit Ézsaiás próféta mondott. Ő vette el gyengeségeinket, és ő hordozta betegségeinket.
2 Korintus 4:10. Mindig testünkben hordozzuk Jézus halálát, hogy az ő feltámadott élete is megnyilvánuljon bennünk. Jeremiás 30:17. Sebeidet begyógyítom, betegségeidből meggyógyítalak, mondja az örökkévaló. János 1:2. Szeretett barátom, tudom, hogy a lelkednek jó dolga van. Imádkozom, hogy minden tekintetben jó dolgod legyen, és testileg is éppen olyan jó egészségnek örvendj, mint amilyen jól vagy lélekben. Galata 3:13. Krisztus azonban kiváltott bennünket a törvény átka alól, amikor helyettünk magára vette az átkot. Az írás ezt így magyarázza. Átok sújt mindenkit, akit fára függesztve végeznek ki. Zsoltárok 30:2. Örökkévaló, Istenem, segítségért kiáltottam hozzád, és meggyógyítottál. Zsoltárok 147:3. Felemeli a megalázottakat, meggyógyítja sebeiket.
Zsoltárok 146.8. Az örökkévaló megnyitja a vakok szemét, az örökkévaló felemeli az elesetteket, az örökkévaló szereti az igaz szívűeket. Jeremiás 33.6. De nézd, azután majd orvosságot készítek számukra, bekötözöm és meggyógyítom sebeiket, sőt, élvezhetik a bőséges békesség, jólét és igazság áldásait. Tilda beszédek 3.7.8. Tiszteld és féld az örökkévalót, a gonosznak pedig fordíts hátat. Egészség lesz ez a testednek, és még a csontjaid is felüdülnek. Zsoltárok 103.1-5. Lelkem, áld az örökkévalót, egész valóm áldja szent nevét. Lelkem, áldjad az örökkévalót, és ne feledd, mennyi jót tett veled. Megbocsátja minden bűnödet, kigyógyít minden betegségedből, megmenti életedet a sírtól, körülvesz hűséges szeretetével. Megad neked minden jót, felékesít és megfiatalít. Megújulsz, mint a sas, amikor új tollakat növeszt. Mózes 23.25. Ti egyedül az örökkévalót imádjátok, isteneteket, akkor meg fog áldani titeket bőséggel, enni, innivalóval, egészséggel, és eltávolít tőletek minden betegséget. Thank you.
Zsoltárok 107:19-22-ig. Mikor hozzá kiáltottak segítségért, kimentette őket az örökkévaló szorult helyzetükből, parancsolt, és azok meggyógyultak, a haláltól megmenekültek. Adjanak most hálát az örökkévalónak jóságáért és csodáiért, amelyeket az emberekkel tett. Hálával áldozzanak, és öröménekkel hirdessék az örökkévaló tetteit. Lukács 10:19. Figyeljetek rám! Igaz, hogy hatalmat adtam nektek, hogy kígyókon és korpiókon tapossatok, és ez a hatalom nagyobb, mint az ellenség minden ereje, és semmi nem árthat nektek. Minden lehetséges annak, aki hisz. Jakab 5:15. A hitből való imádság hatására a beteg meg fog gyógyulni. Az Úr helyreállítja az egészségét. Zsidók 11:1. Hinni pedig azt jelenti, hogy bizonyosak vagyunk abban, amit remélünk. Aki hisz valamiben, az meg van győződve arról, hogy az a dolog valóságosan létezik, annak ellenére, hogy nem látja.
Máté 18:18-20. Igazán mondom nektek, amit megköttök a földön, az meg lesz kötve a mennyben, viszont amit feloldotok a földön, az fel lesz oldva a mennyben is. Igazán mondom nektek, ha közületek ketten összhangban vannak itt a földön, akkor kérhetnek bármit, mennyei atyám megadja nekik. Mert amikor ketten vagy hárman egységre jutnak az én nevemben, akkor én is ott vagyok közöttük. Márk 11:22-24. Legyen bennetek Isten hite. Igazán mondom nektek, ha valaki azt mondja ennek a hegynek, menj és zuhanj a tengerbe, és nem kételkedik, hanem hiszi, hogy amit mond, az megtörténik, akkor úgy is lesz. Ezért mondom nektek, amikor imádságban kértek valamit, higgyétek, hogy az már a tiétek, és akkor valóban meg is fogjátok kapni. Jakab 5:16. Imádkozzatok egymásért, hogy meggyógyuljatok, mert az igazságos, azaz igaz ember erőteljes imádsága hatalmas dolgokra képes. Zsoltárok 119:49-50. Emlékezz, Uram, szavadra, szolgádnak tett ígéretedre, melyhez nekem reménységet adtál. Ez ad erőt és vigasztalást szorult helyzetemben, mert beszéded és ígéreteid megelevenítenek. Malakiás 4:2. De számotokra, akik tisztelitek és félitek nevemet, az a nap olyan lesz, mint a hajnal. Felkel az igazságosság napja, és gyógyulást találtok szárnyai alatt. Akkor ugrándozva örvendeztek, mint a borjak, amikor kiengedik őket a karámból a legelőre.
Ézsaiás 38:16. Te éltetsz engem is, meggyógyítasz, és életet adsz nekem. Zsoltárok 41:3. Még ha meg is betegszik, felerősíti az örökkévaló, akármilyen betegségből meggyógyítja. Timóteus 1:7. A Szent Szellem, akit Isten adott nekünk, nem a félénkség, azaz félelem, vagy gyávaság szelleme, hanem az erő, az isteni szeretet, a kiegyensúlyozottság és a fegyelmezettség szelleme. Tehát ne félj! Korintus 6:19. Tudjátok meg, hogy a testetek a bennetek lakó Szent Szellem temploma. Ha pedig annak szelleme, aki feltámasztotta Jézust a halálból, bennetek lakik, akkor a ti halandó testeteket is fel fogja támasztani a bennetek lakó Szent Szellem segítségével. János 4:4. Ti azonban, gyermekeim, Istenhez tartoztok, ezért legyőztétek őket, mert aki bennetek él, hatalmasabb, mint aki a világban van.
Jakab 4:7. Adjátok hát oda magatokat Istennek, és engedelmeskedjetek neki. Ugyanakkor álljatok ellen a sátánnak, és ő el fog futni tőletek. Izsaiás 26:3. Megőrzöd őket teljes békességben, mert szívük álhatatosan bízik benned, örökkévaló. Máté 11:28. Jöjjetek közel hozzám mind, akik belefáradtatok súlyos terheitek cipelésébe. Nálam megnyugvást találtok. Zsoltárok 91:1-7. Aki a felséges rejtek helyén lakik, a mindenható árnyékában nyugszik az teljes biztonságban. Azt mondom az örökkévalónak, te vagy Istenem, bízom benned, te vagy erős kőváram, benned védelmet találok. Akkor ő kiment a rejtett csapdából, megment a halálos járványtól, szárnyával betakar, mint fiókáit a madár, és tollai alatt védelmet találsz. Hűsége lesz pajzsod és páncélod. Nem kell félned éjjel a váratlan támadástól, sem nappal a lesből kilőtt nyíltól, sem a homályban lopakodó halálos járványtól, sem a délben támadó hirtelen haláltól. Még ha 1000 szám hullanak is melletted, s 10000-en a közeledben, téged akkor is elkerül a pusztító. Zsoltárok 91:9-13. Mivel ezt mondtad, erős kőváram az örökkévaló, a felséges a menedékem, ezért nem ér el téged a veszedelem, s otthonodnak a pusztítás közelébe sem jöhet, hiszen az örökkévaló parancsolt felőled, s melléd rendelte angyalait,
hogy őrizzenek minden utadon. Kezükben hordoznak, hogy meg ne üsd lábad a kőben. Bizony oroszlán és vipera fölött jársz, letaposod az oroszlánkölyköt és a sárkányt. Zsoltárok 91, 14-től 16-ig. Az örökkévaló mondja rólad, mivel ragaszkodsz hozzám, és szeretsz, megmentelek. Mivel jól ismersz engem, magasra emellek. Mikor kiáltasz hozzám, felelek. Veled vagyok, mikor bajok vesznek körül, kimentelek, és fölemellek. Hosszú élettel teszlek megelégedetté, és megmutatom neked szabadításomat. Példabeszédek 17-22. Az öröm, gyógyulás és egészség, de a bánat még a csontjaidat is elemészti. Példabeszédek 16-24. A kedves beszéd, mint a tiszta méz, édes a léleknek, egészség a testnek. Ézsaiás 40-31. De akik az örökkévalóra várnak, akik benne bíznak, új erőre kapnak, szányra kelnek, magasra szállnak, mint a sasok. Futnak, de nem fáradnak el, járnak, de nem merülnek ki. Thank you.
5 Mózes 31.8. Maga az örökkévaló megy előtted, veled lesz mindig, soha nem hagy cserben, sem el nem hagy. Ezért ne félj, s ne ijedj meg semmitől. Ézsaiás 40:29. Ő ad erőt a megfáradottnak, s az erőtlen erejét megsokszorozza. Efézus 6:10. Erősödjetek meg az Úrban és hatalmának erejében. Filippi 4:13. Mindenre van erőm Krisztus által, aki megerősít. Ézsaiás 41:10. Ne félj, mert veled vagyok. Ne aggódj, mert én vagyok Istened. Megerősítelek, sőt megsegítelek. Igazságos jobbommal felkarollak és megtartalak. Zsoltárok 34:17-20. Aki az örökkévalóhoz imádkozik, azt ő meghallgatja és kimenti minden bajából. Közel van a megtört szívűekhez, és megmenti a reményvesztett lelkűeket. Valóban sok baj éri az igazakat, de az örökkévaló valamennyiből kimenti őket. Megőrzi még a csontjaikat is, egy sem törik el közülük.
hármas zsoltár. Az én pásztorom az örökkévaló, minden jóval ellát engem. Dús legelőim megpihentet, friss patakokhoz terelget, felüdíti lelkem, és az igazságosság útján vezet, jóságos természete szerint. Bizony még a halál árnyékában, sötét és mély völgyeken kell is átmennem, akkor sem félek a gonosztól, mert te, örökkévaló, ott is velem vagy. Pásztorbotod megvéd, pálcád vezet. Ellenségeim szeme láttára bőségesen megteríted asztalom, mint szívesen látott vendéged előtt. Bizony, színig töltött poharam. Jóságod és szereteted körülvesz, amíg csak élek, az örökkévaló házában lakom egész életemben.